Na, sziasztok! Ez itt egy ilyen rendkívüli szintér adás. Rengetegen vagyunk itt. Zsigmonddal, Petivel, Szabival és Lacival. Sziasztok! Sziasztok! Na, hát össze-vissza sorrendben sikerült beköszönni, de annyi baj legyen. Na hát mi lesz a téma? Daytona 24 lesz a téma. Hát szerintem mielőtt mi belevágunk abba, hogy nem is tudom, hogyan éltük mi meg ezt az egészet belülről. Laci, meséld el, hogy te hogyan élted meg ezt az egészet kívülről. Hát kívülről nagyon jó volt, mert nagyjából ugye úgy volt besorozva, hogy ti 2-kor kezdtek, nekünk meg 4 órától volt futamunk, szóval mi bementünk a saját szerverünkre. Ugye 2-kor, 4 órási futam előtt van 1 óra practice, 1 óra időmérő. És közben telefonon néztük, hogy ti hogy álltok. És még mindig nem rajtoltatok el, még mindig nem. Közben lement nálunk a kvalifikáció. És akkor láttuk, hogy kinyomtátok a live-ot. Szóval akkor gyorsan átnéztünk, hogy mi a fene. Átkérdeztünk. Akkor az volt, hogy lefújva, törölve, halasztva, ti se tudjátok. Aztán én, hát igazából, mivel annyira nem voltam érintett, este néztem a futamot olyan hajnal 1-ig, meg a befutó délutánját. Na hát ennyire érdekelte a Ground Effect-en belül is a csapatot az, hogy mi mit művelünk, jó tudni. Azt meg nem csodálom, mindenki hajnali 1 körül hagyta abba, én meg 2-kor ültem először autóba, és toltam nem tudom reggel 7-ig. Pont az én stintjeimet nézték meg a legkevesebb. Visszanézhető. Az igaz, de hát ilyenkor visszanézés után már szerintem mindenki csak a rajtot nézi meg az utolsó, mit tudom én, 1 órát. És ennyi. Na hát... Pedig azért volt izgalom bőven. Volt bőven, de beszéljünk akkor a rajtról, ha már említetted. Mi történt? Ugye mi történt? Az történt, hogy bementünk, ott voltunk 4-en. És soha nem kaptuk meg a versenyszervert. Ott voltunk a practice szerveren, de sose kaptunk beosztást. Ugye mi történt? Az iRacingnek a split... készítő algoritmus az elhányta magát. Így röviden és tömören. Timeoutra futott, és igazából a délután 2-es bagázs az soha nem kapott rajtot. Úgyhogy elvonultunk, vártunk, dühösen, mérgesen. Én már elmentem Ricitas videót nézni, meg készíteni, hogy na jól kifigurázom, hogy milyen frankó is volt a Daytona 24, amikor Ramon kb. Hívott, hogy akkor mégiscsak verseny van. És akkor innen ti jöttök. Kommunikáció is érdekes volt az iRacing felől, vagy legalábbis úgy elég sokáig úgy sötétben. Hát úgy, most ez nem jött össze, de megpróbálják majd úgy eldönteni, hogy akkor most mi lesz. Nekem az nem tetszett. Semmi konkrétat nem mertek megígérni, hanem csak még várjatok egy picit, még várjatok egy picit, még várjatok egy picit. Aztán végül elindult. De az is hogy? Újra kellett regisztrálni, megcsináltuk a regisztrációt, és akkor utána egyszer csak azon kaptuk magunkat, hogy én és Peti külön szerveren vagyunk Ramonhoz és Zsigmondhoz képest. Hát igen. Szóval ezt így a rajt előtt 20 perccel igazából nem nagyon kívánnám senkinek azt az érzést, mikor Szabival kettesben romantikusan nézzük a Daytonát, míg Ramon és Zsigmond is ugyanígy, csak egy másik szerveren, és az imádkozás a töltőképernyőn, hogy vajon egybe kerülünk-e, vagy nem. Akkor volt az, akkor mondtad, Peti, hogy a nézők kérdezgetni fogják, hogy Verstappen ebben a splitben van? Mi meg azt fogjuk kérdezni, hogy a csapat másik fele ebben a splitben van? Borzasztó volt különben, tehát tényleg én is azon gondolkoztunk, hogy most akkor visszavonjuk-e a regisztrációt, mert
mert valahogy valami el lett rontva, és akkor most egyáltalán egy autóban leszünk-e vagy sem, vagy várjuk ki. Úgy voltunk vele, hogy hát kivárjuk. Aztán mázlink volt, mert végül is mégiscsak egy splitbe került az egész csapat, de nem mi voltunk az egyetlenek, akiket így szétdobott az iRacing, és soha nem láttunk még ilyet. Igen, ezért is volt ennyire meglepő és ijesztő is igazából, mert erre még nem nagyon volt példa. Meg amikor, hogy be kellett volna dobjon minket, és utána egy 10 perc után írtak az iRacing Twitteren, hogy ez teljesen normális, hogy most lassan csinálja, egy 10 percet adjunk neki. Aztán eltelt egy fél óra, és akkor végre nagy nehezen eljutott a 26. splithez. Tehát nem is tudom, hogy egyáltalán a bottom split ez egyáltalán tudott-e kvalifikálni, vagy legalábbis nekik már nem sok idő maradt gyakorolni. Hát nem. Nem. De előről indult, igen. A 30 perces practice az mindenkinél megvolt. Amint létrehozta a splitet, ott kezdett visszaszámolni, tehát mindenkinek megvolt az ideje. Igen. Mi is ettől féltünk, hogy ki volt írva, hogy azt hiszem 10 perc, legalább 10 perc lesz, mire versenyszerverre kerülsz. Hát igen, én úgy emlékszem, hogy igen, olyan 30-35 környékén, 19-30-35 környékén egyszer csak így, na, most végre betöltött, és akkor bekerültünk, és megnyugodtunk, hogy itt van mindenki, jaj, de jó. Úgyhogy hát eleve már az, hogy elrajtoljunk, már az nem volt egy egyszerű eset. Ugye itt az iRacing a hatalmas érdeklődésre fogta a hibákat és a késést. Csak úgy nagyságrendileg kérdezném, hogy ha jól emlékszem, akkor 6300 ember és valami 2000 csapat nevezett. 7300. Igen, 6300 volt a délután 2-es splitre, és akkor gondoltuk mi is, hogy esetleg az iRacing arra játszik, hogy jó, hát elindítják még a mai napon egy ilyen lehetetlen időpontban, és akkor hát, ha kevesebb pilóta lesz, de nem így történt. Én is valami ilyen 7300-ra emlékszem a este 7:30-as időpontra. Tehát, hogy nemhogy nem lettünk kevesebben, hanem többen lettünk, és valami 2400 csapat, vagy mennyi nevezett összesen. És, hogy mondjam, erre fogni, az, hát, én kimerem. Nekem az lenne a kérdésem igazából, mert ami történt, az nagyjából védhetetlen. Tehát igen, ezt akartam mondani, ez bullshit, gyerekek, tehát amikor egy bank képes több millió usert kezelni egy nap folyamatosan végig, akkor nehogy már 7000 pilótának az iratingét ne tudjuk kiszámolni, és benyomni nekik a nyomorult szervert, tehát azért ez nem áll, ez gáz. Bocsánat, mondjad, Laci? Na, én azt akartam kérdezni, hogy ez a korábbi különleges eventekhez mérten ez mekkora mezőnek számít? A legnagyobbnak. Mármint, hogy így általában ugye Le Mans a legnépszerűbb, ott szokott lenni ilyen 6-8 ezer pilóta, és most ehhez képest ugye Daytonán is azért a 7000 valahány száz összejött, ami iRacinges szinten tényleg egy nagy mezőnynek számít, egyébként meg szerintem nem olyannak, ami kezelhetetlen lenne. Tehát nem látom az indokát annak, hogy miért kellett a split kreáló algoritmusnak elhalnia. De hát mindegy. Az ausztrálok így is úgy is megszívták, szerencsétlenek. Hát igen. Hát nézd, a 24 óra alatt van olyan időpont, ami nekik is jó. Az igaz! Tehát, hogy tényleg be tudtak szállni, nem tudom, 6-8 órát vezetni, aztán vége. Szerencsétlenek. Mondjuk, ha egy valaki összekollaborál egy másik, világ másik táján lévő, országból lévő pilótával, akkor akár még hozható is. Ja, ezt egyébként szoktak is, tehát ez egy teljesen, hogy mondjam, rendszeres dolog, hogy ilyen iRacing special eventeken, mit tudom én, egy vagy kettő európai, van benne ázsiai, ha lehet, de észak-amerikai tuti, hogy van legalább egy. Persze, és akkor elosztják, hogy az ausztrál kezd, utána az európai, és ami neked európainak az korom sötét, az amerikainak még kellemes délután a 6 óra időeltolódás miatt. Igen, és akkor így gyakorlatilag mindig friss pilóta vezetheti az autót, meg vagyunk mi, akik ezt az egészet így, hülyeség, mi megcsináljuk. Hát igen, a teljesen magyar egység előnyei és hátrányai. Úgyhogy igen, az ausztráloknak annyi, tehát ők lényegében kiszálltak a játékból, mert
ha jól számolom, akkor mire ez a 7:30-as, nálunk hét, este 7:30-as... Hétfő délután ért volna véget, vagy hétfő dél körül ért volna nekik véget. Ez full esélytelen dolog. Én még be is írtam az iRacingnek, hogy a bocsánatkérés az egy dolog, az szerintem a minimum, amit meg kell csinálni, és egyébként pedig 2 héttel el kéne halasztani a versenyt, hogy legyen. De jó, hogy ezt nem láttam, Peti, amúgy élőben, tehát ezt így most nézem vissza, és szörnyű. Na mindegy. Szóval az a minimum, és egyébként 2 héttel el kéne halasztani, hogy legyen esélyük javítani a hibákat, meg kéne adni egyébként mondjuk legalább egy pályára való kreditet mindenféle regisztrált pilótának, mindenkinek. Na hát ehhez képest az iRacing adott mindenkinek $5. Hát a gesztust azt értékelem, az összeg azért lehetett volna egy kicsit nagyobb. És nem tették el 2 héttel a dolgot, hanem még ugye aznap este belevágtunk. És hát itt a rajt pillanatait. Az első köröket látjátok egyébként visszajátszásból. És Peti kezdett. Igen. És mi alapján döntöttétek el, hogy ki kezd? Nagyon egyszerű. Én nem akartam kezdeni. Úgy voltam vele, hogy... Mondjad, Zsigmond? Hogy ugye Pöti Le Mansban én indultam, és az első kanyaros incidens az elég mély nyomot hagyott, meg nekem ugye vizsgai időszak volt, és az rosszul osztottam, mert tök mindegy, tehát nem volt az utolsó héten túl sok időm gyakorolni, és akkor így Peti volt a legjobb döntés. Nála tempó volt, és igen. Igen, úgy voltunk vele, hogy így négyen vagyunk, ebből én, Peti és Zsigmond egymáshoz nagyon közel, és igazából Ramon se volt tőlünk olyan nagyon lemaradva egyébként tempóban, úgyhogy úgy voltunk vele, hogy akkor a 3 egytempójú, nagyon egytempójú pilóta közül akkor kezdjen a Peti, én meg majd megyek éjjel. Ez volt a stratégiánk a kezdetektől fogva, hogy elkezdi egyébként Peti, utána folytatja Zsigmond, és éjjel, amikor mindenki rohadt fáradt, én meg egyébként el tudok lenni, akkor én fogok egyébként menni Ramonnal, mit tudom én, váltásban egy keveset. Tehát úgy alapvetően az éjjel az én rám került, illetve azon belül is a hajnal. Ez volt a stratégiánk. De hát ugye itt azt is meg kellett nézni, hogy lehet-e 3 stintet letolni a gumikkal. Nem vállaltuk be végül egyébként. Tehát úgy voltunk vele, hogy a double stint az elég lesz. Teljesen jó. Támadunk. Nyomjuk. Mit tudunk elmondani? Peti, tied volt a kezdés, meg a kvalifikáció. Én kezdenék azzal, hogy ez a rajtolós dolog, hogy ki indul, ki kezd. Ez az én agyam, hogy én fogom kezdeni a versenyt, úgy a verseny előtti 24 órában jutott el. Tudta előtte is, mielőtt valaki meggyanúsít minket. Igen, tudtam, láttam a Excel dokumentumot, hogy én vagyok elsőnek kírva, de az, hogy nekem kvaliznom kell, az úgy a rajt előtt 24 órával jutott el az agyamig. Szóval ott kevés időm volt arra, hogy arra érdemben felkészüljek, és ugyebár időmérős beállítást nem is sikerült betöltenem, de úgy az időmérő jól sikerült végül, és ez a harmadik hely az kellemes volt. Habár a visszajátszásokból kiderült, hogy így is majdnem kiütöttek. Tehát az első kanyarban, mikor egy 2-3 centire van mögötted a másik P2, az nem kicsit ijesztő. De igazából az első körökben minden rendben volt egészen addig a hibáig, hogy levágtam a busz megállót. Na ott az a 3 másodperc az egyrészt indokolatlan volt, másrészt nagyon nagy hátrányt teremtett, és az idézte elő igazából az első nagyobb ütközést is, ahol ugye hátulról belém jöttek, utána meg előről is megtolták az autót, majd oldalról a GT-kbe is belementem. Szóval ott kezdődött el igazából az egész szívás sorozat, ami az első pár órát jellemezte. És ott mennyire sérült az autó? Ott a végsebesség ment el, a kanyarokban azt hiszem annyira nem volt rossz, bár egyből kijöttem a boxba.
de végül is ugye vezethetetlen volt a kis végsebesség miatt. De akkor azt egy az egyben visszakaptátok utána. Igen. Irgalmatlan nagy szerencsénk volt. És még nem is volt olyan hosszú, nem az a javítás. Nem, mert azt hiszem valami, mennyi volt, Peti? 34 másodperc, most néztem vissza. Az nem volt vészes egyáltalán. Na igen, az a helyzet egyébként, hogy az volt az a pillanat, ahol én rólam lejött minden, nyomás, és úgy voltam vele, hogy jó, hát akkor végigmegyünk. Egyébként is ez volt a cél. Tehát én úgy érkeztem meg a rajtra az egy hónapos felkészülést sorozatnak a végén, hogy menjünk végig. Ez az elsődleges, amit szeretnék. Mert hát Petit Le Mans nekem is fájt, meg a decemberi kiesés sorozat az is nagyon fájt, meg itt Petit mindjárt kirakja az a P2-t hátulról, az is nagyon fog fájni megint. Úgyhogy ja, úgy voltam vele, hogy jó, hát akkor innen majdhogy nem lényegtelen, hogy mi történik. Hát Peti és Zsigmond egy kicsit másképpen gondolta ezt a dolgot. Nem, igazából körülbelül pontosan ugyanígy gondoltam, ezért is mentem úgy, mint az állat. Szóval ott igazából a 15. helyen körhátrányban nem volt vesztenivaló, úgy kellett tolni az autót, ahogy lehetett. Szóval ami kifért a csöven, azt ki kellett belőle nyomni, mert különben nem lehetett volna visszahozni azt az óriási lemaradást. Igen, főleg úgy, hogy itt iRacingben nincsenek ilyen jó kis full course yellow megoldások, és így visszajössz három kör hátrányból a la Jarvis. Ilyen nincs. Itt vissza kell hoznod a pályán, különben kanyec. Na, beszéljetek egy kicsit erről a felzárkózásról, Peti, Zsigmond. Hol is kezdjem, ugye volt ez a baleset. Majd mindjárt onnantól... lesz. Hát igen, mindjárt lesz, igazából egy pár kört adok magunknak így a képen. Már amúgy most is látszik a képen is, hogy indokolatlanul közel jön minden kanyarba, szóval ilyen tényleg centikre van folyamatosan. És azt hiszem ezt... Tudjuk, hogy melyik csapat volt? Hát meg tudjuk nézni, hogy melyik volt, de számít? Nem, csak kíváncsiságból. Ja, hát meg tudjuk hogy nézni. Hogy ők hol végeztek a végén, csak azért arra volt megnézzük. Hát utána kiraktam őket én is, úgyhogy... Hát kölcsönkényed visszajár a lapon, utána megkapták a nekik járót, maradjunk annyiba. Természetesen nem direkt volt, de sikerült beléjük menni hátulról. Szóval visszatérve a felzárkózásra, ugye én alapból egész héten forgalomba gyakoroltam, mert az IMSA Series is Daytonába látogatott el, és ugye a forgalomhoz ezen a pályán hozzá voltam szokva, csak az lepett meg, hogy itt a 24 óráson sokkal kevésbé voltak agresszívak a GT-k. Tehát ugye hosszú verseny, mindenki végig akar menni, és nem nagyon akarnak ütközni, ezért sokkal többet meg tudtam engedni magamnak, mint amit amúgy gyakoroltam. A vonat. Az a mozdony tommal rajta. Igen? Szóval így sokkal többet meg tudtam engedni magamnak, mint amit gyakoroltam, és ebből következett az, hogy minden kanyarba a lehető legkésőbb és legvakmerőbb mozdulatokat is végre tudjam hajtani, amikből amúgy voltak problémáink később, de arról még most nem szeretnék beszélni, úgyhogy Zsigmondnak átadom a szót. Hát én nem ilyen mindsettel mentem bele, én inkább csak az, hogy ne dobjam el az autót, és emiatt aztán annyira óvatosan mentem, hogy eldobtam végül is kétszer már az első szintben is. Hoztam a spinálákat, de nem tudom, hogy összességében tényleg a tempó az jó volt, és szerencsére meg tudtam őrizni a nyugalmamat. Annak ellenére tényleg a T6-ba voltán az első, hogy olyan szépen lassan követtem be valakit, és nem váltottam fel már még egy fokozatot, ami mindig szokott lenni, és ilyen izommemóriából leváltogattam, és túl sok lett, az volt az első megpördülés. És igen, de aztán tényleg az volt a jó, hogy tempóban nagyjából vissza tudtam hozni, és körülöttünk is hibázgattak, és ja, nem volt olyan tempójuk se, és aztán sikerült felzárkózni Petivel már talán egészen a harmadik helyig.
Hát amikor nekem átadtátok hajnalban a volánt, akkor Peti már a második helyről jött ki. De hogy szerintem az első, nem tudom, hogy voltunk, hogy Peti, én, Peti, és már a, nem tudom, ilyen 4-5 váltás után már harmadik helyen voltunk újra. És ez tényleg, ez így, ja, jó kis felzárkózás volt, ez nagyon utolsó LMP2-esből vissza. Igen, most önmagunkat fogom dicsérni, de piszkosul nagy munka volt ez. Szóval ahonnan elkezdtük a felzárkózást, onnantól tényleg az már a legvége volt. A legalja volt az egész splitnek, ott nem tudtam, én sem tudtam, hogy mi fog nekünk még jönni, hogy lesz egyáltalán valami, de így egy idő után elkezdtem látni, hogy már 8-ok vagyunk, már 5-ek vagyunk, akkor kezdjük el még jobban tolni neki a kocsinak. És így tényleg, amikor kijöttem a boxba, már második helyen tudtam átadni az autót, ami nagyon jó volt, főleg úgy, hogy amikor felkeltem, már még előrébb voltunk, de ez majd még később jön. Felkeltél? Mennyit aludtál? Én aludtam egy 3-4 órát. Peti elmehetett aludni, mert az eredeti stratégiánk az volt, hogy Petinek este 11-től kezdve nincsen netje, mit tudom én, reggel 6-7-ig. Úgyhogy az eredeti stratégiánk az volt, hogy az éjjel Ramon, én és Zsigmond fogjuk végig tolni, és utána visszajön Peti, és egy kicsit megnyomja jobban, és mit tudom én, 4 stintet letol egymás után. Na ez a késői rajtal borult, úgyhogy még Peti is ment éjjel, viszont így is ő aludta a legtöbbet egy húzamban így négyünk közül. De kellett is, tehát főleg úgy, hogy utána én ugye hajnali, nem tudom, 2-kor vettem át, viszont 135 kört mentetek, ha jól láttam az előbb. Annyit mentetek ti így ketten, és utána adtátok át Ramonnak a volánt. Na és ott mi történt, Ramon, mert én nekem nem sikerült télemben menni. Aki látta a Petit Le Mans-t, az sejteti, hogy mi történt, ugyanaz, gyakorlatilag megint előjött ez a képbeakadásos probléma. A semmiből kb. Tegyük hozzá. Igen, ezt próbáltuk előtte a verseny előtt a felkészülésnél kiszűrni, akkor nem látszott ennyire, tehát valószínűleg azért közrejátszik, hogy tele van a szerver, sok szerver van, leterheltek a szerverek. Fogalmam sincs, mi lett ez a hardware probléma, a lényeg az, hogy vezetek, és gyakorlatilag majdnem egy egész másodperce megáll a kép, és utána visszakapom. Csak ez elég kellemetlen ez a dolog, amikor épp egy kanyar közepén vagy, vagy vannak melletted, épp lekörözöl. Persze, és a szerveren ugye az utolsó mentett kormány meg gázpedál pozíciód marad meg, még viszonylag. Az meg a másik, igen, de ez még az első szintemben nem is okozott akkora problémát egyébként. Vége felé, nem? Ott volt már nagyon gáz. Igen, amikor hajnalba vettem, hát akkor volt nagyobb probléma vele. Mert akkor már olyan szinten az lett a vége, amikor Szabival eldöntöttük, hogy kiállok, hogy jött volna a hármas kanyar, és a hármas kanyar előtt beakadt a kép, és úgy kaptam vissza a képet, hogy a fűben van az autó. És állt bele a gumifalba. És ráadásul akkor a többiek már felhozták az első helyre. Úgyhogy ez egy ilyen borzasztó kellemetlen helyzet, hogy beülsz az autóba, csak vezetned kéne, és elrontod az gyakorlatilag, amit a többiek felhoznak. Nyilván nem szándékosan, de... Persze. Itt egyébként hozzátenném, hogy mi azonnal válságkezelésbe fogtunk Ramonnal, és azonnal az iRacing összes általunk ismert adminjának írtuk, hogy esetleg ki lehet-e venni a regisztrációból egy pilótát, mert nem tudjuk, hogy ezzel a hardware gonddal egyáltalán Ramon elérheti-e a szükséges körmennyiséget, hogy ne zárják ki egyébként a csapatot. Igen, ezt nagyba számolgattuk, hogy igen. A tervezett 900 körnél 57-et kellett volna mennie. Igen, és akkor volt neki 21, vagy valami ilyesmi, mert azt hiszem 17-et mentél az első stintetben, ott valami 5 körrel a stint vége előtt kijöttél, hogy ne legyen gond. Mondjad? Nem, egy egész furcsa eset volt, arról Zsigmond csinált is egy screenshotot, gyakorlatilag az valószínűleg lag lehetett, mert egy egyik LMP2-es autó egyszerűen így átment rajtam. Jaj, az volt! Igen, igen. Bazz. Tehát gyakorlatilag így, ezt nem tudjuk, hogy sikerült, de... Tehát akkor ott még szerencsétlag voltam. Valószínűleg nem én laggoltam egyébként, vagy hát nem tudom, de azért pozitívan jött ki,
kívülről úgy nézett, mintha megsült volna az aeró, de nem volt annyira vészes. Talán. Vagy illetve lehet, hogy vészes volt, de meg tudták csinálni a boxban. Igen, annyiból nem sérült az autó. Annyiból volt nagyon para, hogy az egy dolog, hogy a külseje az autónak nem sérül, de hogyha ott a belsejében elkezd a motort átrendezni, jaj, nem tudom, hogy ez mennyire van, na az lett volna para. Köszönöm például, hogy két autó egymásban van, és akkor jön vissza a stabil kapcsolat. Most ütötték ki Petit. És akkor vissza, mert hogy elrepül a Holdra, vannak ilyen iRacing fizika momentek. Igen, ez a többi szimulátorban is jellemző online, hogy belaggol valaki, és úgy adja be a két autót, hogy egymásban van, akkor rakéta kilövés. Úgy. És igazából ugye azért is nagyon kellemetlen a dolog, mert a P2, hogyha... Hogy itt a kolléga mire gondolt? Hát leginkább arra egyébként, hogy... Ő de utána a Lamborghinit is elintézte. Ő nagyon rövidet tud fékezni. Egyébként elnézést kértek tőle utánunk, vagy utána. Én természetesen elfogadtam, de hát tajtékzottam a haragtól. Peti egy kicsit nyugodtabb volt egyébként ennél. De visszatérve egy fél pillanat erejéig, ugye a Ramon féle első stintre, ott valószínűleg az égiek velünk voltak, mert ha ott lett volna, ha az ütközés tényleg rendesen megtörtént volna, ugye a Csóri LMP2-nek a padlólemeze az nagyon-nagyon sérülékeny. Bármire kiadja gyakorlatilag a floor damage-et, a busztop ugye 8-9-10, vagy 9-10-11, attól függ, hogy melyik kanyart hogyan számoljuk. Ott az utolsó balos, a kijárat, az olyan, hogyha esetleg úgy bal oldaladdal a kerékvető melletti kis füves részt így megcsíped, simán lehet, hogy beüti a padlólemezedet, és lassú is leszel, nem tudják kijavítani, és utána a motorod is felrobban. Mint utólag megtudtuk, egyébként a Pöti Lomanon nagyjában és egészében a floor damage miatt pukkant el a motor. Úgyhogy nyilván innentől kezdve, hogy Peti kapott egyet hátulról, utána Ramonon meg átmentek vagy nem. Ezt nem tudjuk. Onnantól kezdve bennem ott állt a szar is, már bocsánat, hogy hát itt a motor az vagy kibírja, vagy nem. Főleg úgy, hogy egyébként a patch-el, ami jött, azzal azt mondták nekem egyébként az ismerősök, hogy még rosszabb lett és még érzékenyebb lett a floor damage-re az autó. Ezt ti nem tudtátok. Ezért csak én idegeskedtem. Ezt mondjuk jó, hogy nem mondtad. Igen, ezt megköszönöm neked, de annyit még hozzátennék. Nagy taktikus vagyok, Peti. A felkészülés 100%-ában igazából egy ilyen... az Alienhez hasonlíthatnám azt a félelmet, amit átéltünk a floor damage miatt, szóval így tényleg az utolsó óra, utolsó percig én sem mertem már semmit sem mondani, mert tudtam, hogy benne volt, és tudtam azt a rossz emléket, hogy az utolsó fél órában eldugran a motor. Úgyhogy ezt tényleg nem kívánnám senkinek. Meg ezt az autót sem igazából. Mondjuk igen. Van rosszabb, de van. Az majd később. Ugye, ha jól emlékszem, akkor Ramon után, az első stintje után még ti voltatok Zsigmonddal, Peti. Azt hiszem, igen. Igen. Még ti voltatok, és feljöttetek a második helyig. És ugye itt korán megy le a nap. Mondja az Zsigmond? Ahogy az első és a második hely megszerzése azért kicsit szerencse is volt, mert az ő tempójuk szintén nagyon jó volt, hasonló milyenkhez, tehát ha hoztunk is rajtuk, akkor nagyon minimálisat, de őket meg nem tudom pontosan, hogy mi, de valószínűleg GT-ek rakták ki. Talán mind a kettőt néztem is, hogy mi történt velük, és igen, egyik sem szépen utolérve lett, hanem csak úgy pálya mellett füstölögve. Így van, szóval beszéltem Sivi Danival, ő az egyik előttünk lévő P2-t vezette, ő annyit mondott, hogy őket egy haragos GT intézte el. Hát szóval, az pek. Én még annyit hozzátennék ahhoz, amit Zsigmond mondott, hogy azért véleményem szerint a tempónk jobb volt náluk, mert végig legalábbis én kértem Zsigmondot, hogy mondja folyamatosan,
a különbségeket minden kör végén, és ilyen 5-6 másodperceket azért egy 10 kör alatt lehoztunk róluk, úgyhogy a tempó az nagyon is megvolt. Szerintem is, ha az első helyhez nem is, de a másodikhoz biztosan erőből is. Legalábbis ott éjjel. Utána, amikor átadtátok nekem a volánt, és én átvettem a vezetést, akkor utána már csak annyi volt az idézőjeles dolgom, hogy valahogy egy kör fölött tartsam őket, ne jöjjenek körön belőle. Mondjuk azután izzadós volt, de erről később. Tehát szerintem is egyébként összességében a tempónk megvolt ahhoz, hogy ha nem is biztos, hogy nyerni, de a második helyhez bőven. És akkor hogyan lett az egy körből 3, meg 4? Hát azt is majd elmondjuk mindjárt, csak én még a naplementéről kérdeznék egy kicsit, mert hogy én abban nem vettem részt. Sőt, én igazából pontosan azért, hogy ne idegeskedjek, és ezáltal ne idegesítsem a többieket is, én olyan távol igyekeztem maradni az adástól, amilyen távol csak lehet, és csak nagyon minimálisan chatbe válaszolgattam, meg írogattam, nem voltam mikrofon közvetlen közelében, hogy valakire rá tudjak szólni, csak ha nagyon kell. Úgyhogy igen. Úgyhogy én teljesen kimaradtam a naplemente történetből, ott mi volt? Hú, hát összefoglalva, még egy párszor eldobtuk az autót, én is egy kétszer azt hiszem, ilyen minimális falnyaldosás, meg megforgás, meg ugye, ami eléggé elkezdett kritikussá válni az éjszaka felé menetelben, az, hogy elkezdtük gyűjteni az X-eket, és ilyen 3-4 óra után úgy álltunk, ugye ott én szedtem össze a legtöbbet, hogy 17 X. Ami egy 24 órás futamon 4 óra után, úgyhogy 100 a limit, úgy az eléggé kritikus. Én azt mondanám, hogy ha olyan tempóval haladunk tovább, akkor nem csináltuk volna meg drive-thru nélkül a versenyt. De ott kellett az, hogy Zsigmond nyugodtabb vezetési stílusával tudjunk egy kicsit spórolni az X-ekkel, és így le tudtuk hozni igazából az éjszakára menetelt. Na hát én azt tudtam, hogy nekem oda kell figyelnem, mert amikor beültem az autóba, akkor már 40-valahány incident pontunk volt. És ugye meg akartuk úszni mindenféleképpen, ha lehet, drive-thru nélkül, főleg onnan, hogy átvettem a vezetést onnantól. Az, hogy ne kapjunk incident pontot, az sokkal fontosabbá vált hirtelen, a tempó mellett persze. Még az én stintjeim előttről valaki valamit? Hát én még így a stintedet megelőzőről annyit tudnék mondani, ez egy ilyen kis meglepődés tőlem, hogy én ugye, mikor átadtuk neked az autót, én körülbelül akkor elmentem aludni. Ja, kb. Igen. Ez egy ilyen hajnali 4 volt, azt hiszem, nem vagyok benne biztos amúgy. Hát én hajnali 2-kor ültem be. 2:30 körül. Azt ja, igen, bocsánat, 3 órakor én elmentem aludni, és így YouTube videókat néztem, és beállítottam 5 órára egy ébresztőt. És így, hát reggel 7:30-kor arra kelek fel, hogy vezetjük a versenyt, és nem tudom, hogy hogyan. Szóval én ezt azt a szakaszt szeretném, hogyha úgy elmesélnétek, hogy ott mi történt, mert az nekem teljesen kimaradt. Várj, Peti, tehát akkor te lényegében a beállítottahoz képest 3 órával tovább aludtál? Így van. De ez is kellett a végére. Hányszor csörgettétek meg, hogy hol a fenébe van? Nem csörgettük meg. Tehát átalakult a haditerv, és nem is tudom, szerintem egyébként úgy volt, hogy olyan 6:30-ra jött vissza Zsigmond a rövid alvásából, és az ő stintjei közben a második stintjének az elején felcsörögtük a Petit, hogy akkor most már ébredjen és jöjjön, mert... De nem kellett nagyon csörgetni egyébként, tehát már úgymond készenlétben volt. Na, helyes. Mert egyébként az gyönyörű, az egy nagyon szép taknyolás volt ott a háttérben, illetve előtérben. Nem, az még nem akkor volt.
Az még nem akkor volt, Peti. De akkor Peti megölt egy lambót? Nem, nem ölte meg. Csak szerencsétlen lambós annyira megijedt a Petitől, hogy kb. T3-ba keresztbe átrepült a pálya másik felére. Szerencsétlen. Elnézést. Igen, ez a történet kimaradt még az éjszaka előttről. Vagy az már reggel volt? Nem, éjszaka előtt volt szerintem. Szóval azt még gyorsan elmesélem. Szóval T1-ből kifele bementem a Lambó mellé, ő volt a Box utca felüli oldalon, én meg a pálya belseje felüli oldalon, és így gondolom megijedt tőlem, és így valamiért nagyon elrántotta balra a kormány bele a fehér falba, ahonnan meg visszacsapódott egy szegény P2-re, aki meg üldözött engem, úgyhogy hát két legyet egy csapás. Mario Kartos, nem? Kicsit, igen. Peti tolt egy ilyen reverse Uno-t. Na, az szép volt viszont. Igen, ott bepakoltad, kőkeményen. És utána a Lambó meg bement a Box utcába. Igen. Na, hát igen, utána én hajnalba becsücsültem, úgy volt a terv, hogy a jó kis ebédlőszékes asztalom, vagy asztalon. Hát azon is ülhettem volna lényegében, nem lett volna nagy különbség. Ilyen szempontból. De a jó kis ebédlőasztalos székemmel dupla stintet elbírok. Én úgy ültem be, hogy másodikok vagyunk, hozok az elsőn folyamatosan, aztán egyszer csak szerintem pont Zsigmond meg Ramon is nézte, hogy Indi Motorsport, vagy mi, hogy hívták őket? Mindjárt nem, nekik valami ázsiai nevük volt, azt hiszem. A Tupájt azt hagyd a francba, a Tupájt akkor már lehagytuk. De ők a Tupájt kiütötték talán. Igen, azért mondom, hogy a Tupáj az nem érdekes ilyen szempontból. Igen, és az Indi, valami Indi volt a másik csapat, és ők is itt van Indi Autosport White. Igen. Ők mentek előttünk akkor, amikor én beültem, ők voltak az első, és egyszer csak a Ramon így rám szól, hogy most már nem hozol rajtuk, most már megverted őket, mert hogy egyébként a pitben állnak. Aha! Igen, hosszú kiállásuk volt, azt hiszem. Hát mert hogy azt hiszem ki is ütötték összetört őket, vagy igen, mi igen volt, igen. Úgyhogy onnantól nálam egyetlen küldetés volt, én is ettem a forgalmat, amilyen gyorsan csak tudtam, sokkal, de sokkal bevállalósabban mentem, mint a reggeli, meg a délutáni dupla stintemen. Igen, a villogó ez köbe ki is akadt teljesen a végére. Igen. Én villogtam mindenkinek, kész, nem szórakoztam. Én is toltam a 33-34-es köröket. Sikerült megfutnom, igaz, hogy szélárnyékozással, de sikerült futnom egy 33-3-at, az lett az autó leggyorsabb köre. Utána mentem egyszer 33-4-et, azt hiszem, szélárnyék nélkül. Ez szép volt, Peti, ezt jól eldobtad? Vagy ez már Zsigmond? Nem, ez még Peti lesz szerintem, mindegy. Ja, igen, kettő hibám volt az elsőben. Ez volt a második. És akkor ugye úgy volt, hogy utána megint beült Zsigmond. Ugye? Jól emlékszem. Nekem is nagyon ködös, mert ott már, ja. Nem igen. Tudom, hány órája voltam fent. Igen. Nem tudom, hogy az egy óra kis alvás ezért... Hát, tud csodákat tenni, de azért annyit nem, hogy... Nem, mert szerintem ott még szerintem nem is mentél el aludni, tehát hogy ez még úgy volt, hogy én letoltam egy duplát, aztán beültél te, utána azt hiszem megint én jöttem egy duplával, és akkor utána úgy volt, hogy Ramonnak adunk egy duplát, és beütött a krak. Igen, de ott én már nem voltam, amikor beütött. Nem, akkor te már nem voltál, akkor volt akkor, az, akkor hogy... éppen ketten voltunk. Igen. Akkor volt az, amit mondott Ramon, hogy a, mit tudom én, stintjének az ötödik körében így úgy kapta vissza a képet, hogy a fülön van, és bum, belevágta az autót a falba akaratán kívül. Akkor volt az, hogy kijött, megtankoltuk, kereket cseréltünk, és visszaültem egy duplára. Még mielőtt az első helyet teljesen elveszítjük. Igen. És akkor utána meg nem is próbáltuk meg még egyszer, mert utána Ramon a dupláját már napközben tolta le. Hanem... Igen, és akkor Szabi tolta végig, ameddig Zsigmond nem jött vissza az alvásból, igen. Így van. És akkor Zsigmond, és megérkezett utána Peti is, magyar idő szerint valamikor 7 óra után nem sokkal. De hát ott még ugye bőven éjszaka volt, mert 13 órán keresztül volt sötét. Ugye valamikor játékidő szerint, hogy volt?
6 óra után nem sokkal ment le a nap, és ugye ilyen 15-30 körül kezdett, mármint a futam, és játékidő szerint olyan 4-8 felé jött föl. Úgyhogy kicsi késésben volt a játék hozzánk képest, de magyar idő szerint mondom, ilyen reggel 7 óra felé visszajött Peti is. És akkor ők tolták Zsigmonddal. Mi meg megkaptuk a választ Ramonnal, hogy nem tudja az iRacing kivenni a negyedik pilótát, mert hogy sokan ezzel trükköznek, hogy behoznak egy, mit tudom én, ilyen 800-900-as iRatingű kispilótát, ők meg mit tudom én, 5,5-6000 iRatingűek, és akkor a kispilótát meg nem is járatták, ezért van a fair share. Na, mi meg ültünk, hogy akkor, hát akkor ezt meg kell oldani. Mese nincs. Valahogy meg kell oldani, és hát utána ugye jött ez a csodálatos felfedezés, hogy Discord nélkül működik a dolog. Végül nagy nehezen, de Ramon is letolta a dupláját. Hát működik szó, jobban működik. Jobban működött, igen. De hát azért annyit áruljunk el, hogy azóta leadtad a gépedet javítani. Igen, most egy kölcsönlaptopról vagyok egyébként, tehát itt áll az üres gépház, gyakorlatilag mindent leadtam a tápot kivéve. Remélem nem pont a táp lesz a rossz. Jaj ne. Mikorra várható egyébként eredmény? Azt mondták egy hét, ami holnap telik le, úgyhogy már tűkönülök, hogy na, mi lesz az ítélet. Mi is. Úgyhogy úgy adtuk át az autót reggel Petinek, hogy vezetünk, olyan egy kör előnyünk van. Igen. És ott még mindig az a szakasz volt, legalábbis az én agyamba, hogy tolni kell amennyire csak tudom. Ez így is volt. Szóval még mindig ott beültem, és tényleg jó volt a reggelistint, mert a pálya akkor még nem változott meg nagyon. És maradt az a 20-21 fokos pályahőmérséklet, ami nagyon optimális ennek az autónak, és lehet igazából tolni neki, és nem nagyon érzi meg. Tehát így maradt az, hogy hajtani kell a vasat, és azt hiszem, amikor kiszálltam az autóból, akkor már megvolt a két kör előnyünk. Szerintem is, mert amikor azt hiszem utánad én jöttem, mert Zsigmondot megint hagytuk, azt hiszem, egy kicsit pihenni. Igen. Nem, utána Zsigmond volt, és utánad voltam én, bocsánat, és akkor engedtük el Zsigmondot. Amikor én beültem, és jött fel a nap, akkor mondtam, hogy azt a trükkös stintet azt megcsinálom én, mert 20 perc alatt kb. Fent lesz a nap, jól felmelegíti az aszfaltot, változó körülmények, azt elviszem én. Hát nem változott meg olyan nagyon, tehát valahol 23-24 fokos volt az aszfalt, amikor kiszálltam, tehát olyan érdemlegesen nagyot nem. Igen, nem melegedett utána, akkor még. Utána kezdett el nagyon, amikor Zsigmond visszült az autóba, ott kezdett el nagyon felmenni a pályahőmérséklet. Igen. De ott reggel már megvolt a kettő kör, és én már vittem magunkat a három felé. Arra emlékszem, ott már nagyon úgy nézett ki a dolog, de hát persze nem mondtunk és ki ilyet. Az a reggel már olyan volt, hogy ott már a szólásjogomat elvetted. Elvettem, igen, mert elkezdtem a számban érezni a győzelem ízét, még ha tompán is, úgyhogy úgy voltam vele, hogy innentől kezdve senki nem mond semmit, mert eljinxeljük, öcsém, és az összes eddigi effortunk az kuka. De valami őszintén nekem már, amikor visszavettük a harmadik helyet, akkor bennem volt, már akkor mondtam volna, hogy pacs meg, ezt megnyerjük. Hát szóval voltak ilyen halovány reményeim nekem még a futam előtt, de hát nyilván ilyenekről nem beszélgetünk, mert igen, nem szabad. De igen, mondom, ott reggel már én is úgy voltam vele, hogy na ezt tényleg le lehet hozni. Három kör előnnyel mondjuk már olyan, hogy azt már nagyon szépen be lehet osztani, nyilván arra nem elég, hogyha összetörnek minket, de ha csak a pályán haza kell hozni, akkor ott vissza lehet venni, lehet spórolni, nem kell egyébként szélárnyékba menni, stb. Fú, szóval nagyon-nagyon azt az érzést nem sok embernek kívánnám amúgy, amikor ülsz ott a székedben, ezt szerintem Szabi meg Csigmond és Ramon is átérzi, hogy ülsz ott a székedben, látod, hogy megy a másik, de tudod, hogy akármi van, nem tudsz csinálni semmit.
és nem tudom, nekem ez az érzés, ez végig bennem volt a reggelig, még akkor is, amikor én vezettem. Hogyha nekem jönnek, nem tudok csinálni semmit, akkor vége van. Ez így van. És olyan szörnyű érzés, hogy, hogy már azért is ott már, mikor volt ez, olyan délután 2-3 körül bennem már az volt, hogy én inkább nem is előzök GT-t. Szóval, hát igen, ott ment el annyira a versenykedvem. Lett tétje a dolognak hirtelen. Azért egész sokáig megvolt. Lett bizony. Hát de az a versenykedvet is igen úgy kell érteni, hogy Peti már nem izé kukutyimból divebombolt a GT-ket, amiket én nem tudtam nézni. Tehát azt megláttam az első ilyen bevetődést, és úgy voltam vele, hogy jó. Tényleg ez kell, tudom, viszont ha én ezt nézem, szívinfarktust kapok, mielőtt autóba ülök. Amúgy tök jó buli volt azt végignézni. Hát neked igen? Igazából, nem te edzetted a fiúkat. Zsigmondnak emelem a kalapomat, mert nyugodtan végignézte. Zsigmond egy hidegvérű gyilkos. Ő csak itt ilyen, szende csávó. Csak megjegyzem. Ne bízzatok benne, átver. Az élő adás képében már kezdek felzárkózni a merénylőmre. Igen. Kitetted? Ki hát. Most kell szarni. Nem szándékosan tette ki, de kitette. Nem szándékos volt, ezt fontos megjegyeznem, hogy senkit sem tettem ki szándékosan a versenyen. De nem, amúgy volt egy darab eset, ami viszont nagyon elvette a bátorságomat. Pont itt a buszmegállóban. Arra még lehet Zsigmond emlékszik is, mikor a Corvette teljesen az ideális éven beállt elém. És ott az annyira megijesztett, hogy utána már nem nagyon mertem. Hát igen, a buszokban, hogyha az ember ott gyorsan akar átmenni, akkor ott nagyon nincsen hely hibának és így tökülő GT-nek. Az nagyon veszélyes. Ha egyszer beviszed a tempót, akkor azt ki is kell hozni. Na, ezt remélem láttad, Szabi, ami most ment a live-ba. Nem, szerencsére ott nem. Ott egy kicsit érintőre vetted a Lambót, nem? Érintőre, bizony. Ezt én szerencsére nem láttam élőben, mert az összes pelenkámat teleszartam volna, úgyhogy... Basztus, mekkora ez a BMW. Ez is semmi van, big boy. De nem nagy, most tegnap végignéztem, nem nagy autó. Vagy, nem, hogy nem. Vagy akkor nagyon rossz az iRacing modellje, a Corvette nagyobb. Nem, csak szélesebb. De magasságra nem nagyobb. Jó, magasságra van bennük 3 centi kb. A BMW javára. Van az 15 is. A Corvette-nek sokkal nagyobb az alapterülete. Az lehet. De a Bömbi néz ki úgy, mint egy ilyen, repülőgép hordozó anyahajó. Big boy. Big boy M8. Szeretjük. No. Hát a big boyok mindenkinek tetszenek. Ott van a Bentley is. Há, ne viccelj. És már egy se lesz. Se big boy Bentley, se big boy M8. Már csak te maradsz nekünk, Peti. Azt hittem, ez nem hallottam, igaz. Mi? Azt hittem, nem hallottam. Pedig, de... Hát igen. Fú... Meg bocsánat, forgalomra visszatér, vagy ami nekem rendszeresen ijesztő volt, hogy a Lamborghinik meg... Tehát a GT3-asok úgy általánosságban az ötös kanyarhoz valahogy belső éven fékeztek, de úgy rendszeresen. Jaj. És ott csomószor így a GTL-ket követve, ez tök jó volt, olyankor kihúzza ideális ívet követve, és úgy veszi be a kanyart, hogy én mellette be tudok menni. És a GT3-as azok az rendszeresen valahogy ott tartották. És néztem aztán futam után ilyen válogatásokat is, ilyen balesetekből, és az a kanyar volt a halál mindenkinek, és rendszerint ez volt, hogy ott utolérnek valakit. Ott nagyon sokan véreztek el. Szerencsére mi el tudtuk kerülni. Igen, a GT3-ak nagyon agresszívak voltak. Pont ez a szerencsétlenség, hogy igazából a GT3-ak voltak agresszívak, de a GT-ek meg egyenesbe szinte behozhatatlanok. Szóval így mindenhol szivattak minket, ahol tudtak.
Egyébként a GT3-ból is találkoztam én nem egy nem túl előzékeny példánnyal az éjjel folyamán, sőt, olyan is volt, aki úgy döntött, hogy ő megpróbál engem belepasszírozni a falba az ovár részen, amit nem értettem. Főleg úgy, hogy 3 kilométerről villogtam neki, hogy pajtás, én jövök. Te 240 körül vagy, én meg 310, tehát hogy jó lenne, hogyha... Lehet, pont ezt vett az okon. Vagy lehet, jámos volt már. Szerintem most fogom megpuszilni szegényt. Szerencsétlen. Jön a revenge. Úgyhogy voltak azért ott érdekes dolgok, viszont a forgalmat sokkal, de sokkal könnyebb volt ezen a pályán kezelni szerintem összességében, mint amit a Petit Le Mans-on átéltünk, az egy förmedvény volt. Mondjuk az is igaz, hogy ott nem 47-ből a 27. splitbe voltunk, hanem 31-ből a 28. Tehát azért a bottomból a mezőny közepébe úgy rendesen felküzdöttük magunkat itt a télen. Igen. Ez a felkészülés is egy nagyon-nagyon durva hullámvasút volt főleg nekem. Hát és... és akkor ugye igen, Zsigmond, aki vizsgázott, Ramon, aki meg diplomamunkázni akart, tehát igen, már az egy hónap felkészülés is olyan volt, hogy... Hát én hát, amikor lesz... volt, akkor igen. Jó volt. Igen, amikor volt, akkor jó volt. Meg rengeteget kellett egyáltalán arról beszélnünk, hogy el tudunk-e indulni. Kinek mikor van vizsgája. Meg vagy ilyenek. A hardware gondok. Meg a hardware gondok, igen, ugye. Peti és a lelátó esete. hogy minek az esete? Peti és a lelátó. Hát én olyat még nem láttam a játékba, szóval... Nem volt lelátód végül? Lehogy nem volt, volt. Azért volt. Mondom, mert azt beszéltük, hogy ha nincs lelátód, akkor nem tudod, hol vagy a pályán. Tényleg olyan volt, az a probléma, hogy bejövök a T1-be, és így nem tudom megkülönböztetni a busz megállótól. Úgyhogy ott azért vannak bajok, mikor ilyen van. Hát úgy annyit mondok mindenkinek, hogy az iRacing 16 giga RAM-ot szokik kérni, cserébe annyira nagyot CPU-ból és GPU-ból nem kér, de hát ugye RAM-ot meg kell neki a 16 giga. Na, Zsigmond és Peti, kettejüknek együtt volt 16 giga RAM-juk a verseny heteinek megkezdésekor. Így futottunk neki. És nekem ráadásul még a videókártya sem esett bele az ütástartományba. Hogy mentél végig, Zsigmond, azt nem tudom, mert neked végül maradt 8 giga RAM-ot, Petinek sikerült azért. Igen, bővíteni. Mondjad, Peti? Innen is köszi, Anti, hogy adtál 8 gigát. Áldjon meg az Isten. Innen is, mi is köszönjük. Igen, igen. Most mondjad, Zsigmond. És hogy ahhoz képest nekem aztán nem is szaggatott, vagy legalábbis a minimális volt ez a betöltéskor, és azt meg betudtam. Nyilván én is levettem a grafikát, de annyira, hogy még legyen lelátom, és nem is futott a semmilyen plusz applikáció a háttérben, tehát nekem se volt festés. Peti nálam most rakta ki. Bocs, igen, nálad se volt festés. Nem ment még a HUD se, tehát hogy nem láttam az autónak a dashboardját, ami hát nem volt valami jó döntés, de azért csak szólt volna a crew chief, hogy kezdem megfőzni a motort. Hát ez egy karma volt amúgy. Karma! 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 5 second penalty is a joke! Innen is egy... Vagy is srácok, de azokban a bajnokságban, ahol versenyzek, itt mind a ketten másfél percig álltatok volna minimum a pitben. De minket is, amikor kiütöttek, ők is másfél percig álltak volna a pitben. Javításon felül. És így nem találkoztunk volna össze. Karma! Karma! Nem, igen, azért a... Tehát ugye ezt most 4x-el megúsztátok, azt, hogy ti kiütöttétek őket, meg azt, hogy ők kiütöttek titeket. Na, szerintem ez 2x volt, ez a ez, második. Ez, igen, ez, ó, ez akciós! Volt. Szerintem volt, igen. 0x volt az érintés, és aztán az, hogy ő falba állt, az 2x-re. Vagy valami ilyesmi volt, hogy nagyon olcsó volt ahhoz képest. Pláne, hogy mi nem is vesztettünk itt semmit. Igen. Hát én ezt be tudom döntetlennek.
De tény és való, hogy... Én nyereménynek. Igen? Én nyereménynek tudom be, mert mi végül meg is nyertük. Hát fogalmazzunk úgy, hogy nem volt egy szép megmozdulás, de mivel ők kiraktak minket korábban, ezért karmikusan én azt mondom, hogy ez egy döntetlen. Hát legyen. Vagy ilyen elővigyázatosság, hogy nehogy újra megtörténjen, most feláldoztak egy autót annak érdekében, hogy ne kettő legyen. Egy megelőző csapás, igen. Hát... Lehetett ezt legitimizálni, na. Igen, ennyit akartam én is kihozni belőle, hogy ez olyan, mint a 11-es, hogy végül is megadható volt. Úgyhogy... Na hát, utána meg srácok, azért az utolsó... nem tudom, néhány óra, az már tényleg csak ilyen... krúzolgatás volt. Sétakocsikázás. De akkor már a többiek is viszonylag óvatosak voltak, de még így is akadt néhány kiforgatás és baleset, vagy legalábbis csetve, amikor nem én ültem bent, akkor hallottam, hogy néha valakik bekiabáltak. Te voltál az egyetlen, aki hallott csetet tőlünk, mert mind a hármunknál amúgy ki volt kapcsolva. Szerintem Peti is hallott, vagy mintha még az elején. Ja. Nem kapcsoltátok ki? Az egyik első dolog, amit kikapcsolsz iRacerként, az a voice chat. Nem, konkrétan be sem volt kapcsolva. Ja, hát igen, tehát hogy az az első dolog kb. Minden multi játékban, amit kikapcsolsz. Mondja, hát Zsigmond. Jó tudni. Hát, hogy szerintem alapból ki is van kapcsolva. Én azért kapcsoltam be, hogy esetleg tényleg halljam, hogy mégis mi megy amikor a practice-ben vártuk még, hogy beosszam minket, és akkor hát, mert az volt, hogy az adminok így kommunikáltak el. Greg bejött a szerverekre, igen, és mondta, és azért kapcsoltuk vissza már, így nekem is rémlik. Én tök nyugodtan kikapcsolva végig, igen. De végül is tényleg információt nem nyertem vele, csak hallottam, hogy egyesek rage-elnek. Greg is? Nem, őt azt hiszem pont mire bekapcsoltam már, onnantól nem is jött be többet. Csak ennyi. Másokat adták szájról szájra az információt. Király. És hogy mekkora volt az elhullás? Ha jól tudom, ugye 55 autóval kezdtetek? Hát ezt mindjárt megmondom neked. Igen, 55-tel kezdtünk. Na hát itt a 879-esek sora. Meg lehet, hogy már az 500-asokkal se kell számolni. 54, szerintem olyan... Hát... Jó kérdés, hogy itt például még az 500-as az beérte. Biztosan nem. Hát nem lett, nem lett rangsorolva, az biztos. Hát vajon mennyi lehetett a reális ez a 170 körül? Hát szerintem is. Tehát aki 700-at nem futotta meg, az biztosan nem ért célba. Hát a 700-at az szerint... Hát ja, mondjuk azt igen, azt megfutották. Még a GT3-ak is valószínűleg. Persze. Nincs valami minimum kör, amit teljesíteni kell ahhoz, hogy értékelhető legyen valaki? Ilyenkor nincs. Azt hiszem special eventeken nincs. A valóságban van, azt hiszem, de ott a kategóriáthoz képest, és nem az összetett, ha jól tudom. Mert most az összetetthez képest nem lenne fair, érted? Hát most betolsz egy LMP1-et, megy 800 ezer kört, te meg ott a kis GT3-addal itt... kaptam 600 kört, gyerekek! Hello! Tehát, hogy nem, az úgy nem lenne fair. A kategóriádon belül azt hiszem úgy van. Úgyhogy... Ja, hát akkor 35 autóért elvileg célba, tehát 20. Ja, az azért az elég nagy daráló. Hát? Mert egy harmada kiesett. És gondolj bele, hogy mi abból kimaradtunk. Ha! Micsoda mázli. Ja, meg hát ugye az autóban sikerült belenyúlni egy héttel a futam előtt. Hát arról ne is beszéljünk. Hát az addig használt setup mennyiség az kuka, viszlát. Ott egy reménységünk volt. Többi is, mert azért... Nem, az aranylelkű Martin Krönke. Jaj, hát igen, Krönke úr azért... Igen. Igen. Ki azóta hát... a szerelmem lettem úgy, mert annyira szeretem a setupjait. Tény és való, hogy a Dayton... Na ott van a... Jó,
ja Istenem! Megtörtént? Igen, igen, nálam már megtörtént, majd akkor figyeljetek, itt van szegény Peti halálra ijeszti a GT-t, figyelj! Jaj, de! Hát én most... Erre tisztán emlékszem, hogy itt a versenyzésben a tükörből így annyit látok, hogy a GT visszacsapódik valami falról, és kitúr egy P2-t. De ott is szétröhögtem magamat rajta. Bűvésztrük, hogy jön mögötted egy LMP2-es narancsárga villanás, és már tiszta a pályát. Abba gondoljátok bele, hogy ti mekkorát rage-eltetek volna. Hát igen, ez igen. Biztos, hogy mondjuk valószínűleg... Mondjad, Zsigmond. Hát tényleg, itt röhögünk rajta, de gondolom ők ott fogták a fejüket, hogy kész, vége a versenyük, és... Igen. Innen is sajnáljuk a GT pilótát, viszont egy tény, nem kellett volna úgy megijedni szegény Petitől, mert ő csak az ívén ment, tehát... Várj, nem lehet, hogy Peti azelőtt már egyszer bevetődött Kukutyimból T1-be. Hát ő nem egyszer, ő nem egyszer vetődött be Kukutyimból, és nem csak a Lamborghininek. Jó, de ennek, és azért tudta, hogy... Na de most ezért elrántani, érted? Ráadásul úgy elrántotta, hogy Peti már előtte volt. Tehát, hogy Petinek már csak a rendszámát tudta volna leolvasni. Hát akkor látta meg, hogy Jézus Isten, ez az idióta. És akkor inkább falba baszom, kész, király. Hát, és azok, még egy dolog eszembe jutott. Ugye, a közvetlen, és hát a... Második helyen, aki titeket nagyon sokáig üldözött. Igen. Az úriember végül mennyit vezetett? Hú, nagyon sokat. Azon ki voltunk borulva, hogy a... Így van. Mennyit vezetett? Valami 300 kört, vagy 350? Ők teljesen más metódusba tolták. Ők ilyen egyik embert majdnem kimaxolják, aztán a másik emberőt is majdnem kimaxolják. Ők így tolták. Ja, az... Volt amúgy határ, hogy mennyit vezetett egy ember? Nem, a Fersernek kell meglennie is kész. Hát ja. Innen is amúgy gratulálunk annak az úriembernek, aki egyedül tolta végig. Ja, állítólag a mi splitünkben is volt. Ki lett zárva, de gratulálunk neki attól még. De lesz kemény. Igen. És ez érdekes, mert amikor én 12 éve indultam a VTE Le Manson, ott is volt egy csávó, aki egyedül tolta végig. És őt is kizárták, vagy nem. Akkor őt még honorálták? Nem, őt nem zárták ki, mert megcsinálta a szükséges mennyiségű diszkonektet, de elmondták neki, hogy őrült vagy. Ez konkrétan az egészségedre káros. Hát igen. Heroikus, meg minden, de ez konkrétan káros az egészségedre. Úgyhogy, ja, őt ott akkor még nem jutalmazták egyébként kizárással. És hát, srácok, az utolsó tényleg pár óra az szerintem olyan szempontból már kivesézésre került, hogy elmondtuk, hogy Ramon megcsinálta a Fersert, mi meg elkrúzoltunk szó szerint, tehát hogy igazság szerint nem történt nagyon ott már semmi, csak idegesen hoztuk hazafelé az autót, és akkor ott a győzelem pillanata, ami így nagy eufóriát vár ilyenkor az ember. Hát ti ezt hogy éltétek meg belülről, mert én el fogom mondani, de kezdjetek ti. Kezdjük, mond. Kezdhetem. Jó. Nem tudom, amikor ott beértünk, addigra emiatt, hogy már az utolsó pár órában csak így gurultunk, valahogy így kicsit én legalábbis úgy leeresztettem, hogy oké, ez most már innen meg kell, hogy legyen. Tényleg már csak egy másik autó dönthet úgy, hogy elveszi tőlünk, és akkor... Ja, és így vége van. És egyszerűen annyira fáradt voltam, hogy ott már csak így... Ez az, most mehetek aludni. De én is csatlakoznék Zsigmondhoz. Egyszerűen már szinte beszélni se tudtam. Nekem is ugyanez volt. Annak ellenére, hogy én spottel kettem, egyébként csak még egy gondolat ezzel kapcsolatban, hogy én így hajnalban... Jobban éreztem volna, tehát nehezebb feladat, hogy is fogalmazzak. Sokkal könnyebben elalszik az ember akkor, hogyha csak nézi és spotterkedik, mint hogyha vezet. A vezetés biztos sokkal többet kivesz az embertől, de ez a spotterkedés
ugye folyamatosan nézed, mondod, hogy merre jönnek, eléggé tud álmosítani. Más szempontból, de az is fárasztó. Szóval én is úgy voltam vele, hogy ez az, nyertünk, aludjunk. Én nem. Nekem egyáltalán nem így nézett ki. Én... Mert te aludtál többet? Lehet benne volt, sőt, több mint valószínű. Szóval... hát én... ugye megnyertük. Ott... rám nem tudom miért röhögő görcs tört rám eleinte. Utána elmentem kajálni, visszajöttem a szobámba, nézegettem egy kicsit vissza a live-ot. Utána még egyszer kajálni, mert igazából a 24 óra alatt nem nagyon ettem. Utána vissza az ágyba, telefonoztam, filmet néztem, és valamikor elaludtam ilyen hajnali kettő körül. Amúgy ez a nevetés, hogy én nevető görcsöt kaptam, de egyszerűen az arcom így beállt egy ilyen folyamatos vigyorba, és így ja, a végén már elzsibott teljesen az arcom, mert nem bírtam pajdni, hogy ez az megvan. És ja, most is így hasonló, hogy ja, kezdek vigyorogni megint, hogy megvan! Fú, hát én olyan szempontból csatlakozni tudok, hogy nem tudom, nekem az egy ilyen érzelmi hullavasút volt gyakorlatilag, mert fizikálisan is azért úgy kimerülve, tehát hogy jó lenne aludni, mert én se aludtam túl sokat. Nyilván nem tudsz, hát tol az adrenalin, tehát esélyed nincs arra, hogy így érdemben aludjál ténylegesen. És az úgy valamennyire pihentető is legyen, tehát az a felejtős. A másik pedig, hogy tehát én ott elsőre nem is tudtam mit kezdeni azzal, hogy á, nyertünk tényleg, tehát hogy az a minden, ami cikázik ott a fejedben, hogy összeraktunk egy edzésprogramot, végigcsináltuk, hardware gondok, megküzdöttünk vele, jó, Ramon ferserje, megküzdöttünk vele, jó, oké, hazahoztuk az autót, nem törte össze senki, nyertünk, király. És így hirtelen annyi stresszgombóc esik le rólad, hogy nem tudsz mit mondani. Tehát, hogy kellett nekem is a befutó után egy 5 perc, mire képes voltam sírni örömömben, hogy hát tényleg megnyertük, gyerekek, végre. Végre leesik. Szóval... hát. Ja. És még most sem mindig hiszem el. Hát én azért most már kezdek megbarátkozni a ténnyel. Tény és való, hogy nagyon kellemes tény. Tehát meg lehet vele barátkozni. Igen, szóval itt nem a rémálmaimban jön elő éjszaka. Mondjuk volt, hogy a Daytona a rémálmaimban jött elő éjszaka. Azt meséltem. Hogy, persze. Hogy így lebuktam C-be, meg ilyesmiket álmodtam. Az hiányzott volna. És így reggel felkelek, nem az megkezdhetem előre a felkészülést. Jaj. Igen, mert ugye Petinek volt egy jó kis iRating farmolásos feladata is, ami egyébként volt Zsigmondnak is, meg Ramonnak is, de Petinek volt a legtöbb ideje. Úgyhogy, meg ő kezdte a leghátrébbról is, úgyhogy ott még egy extra dolog is volt, hogy akkor iRatinget kéne összeszedni, meg egyébként a Daytonára kéne edzeni. Hát a safety rating volt a legvészesebb, szóval az még egy héttel a futam előtt nem volt biztos, hogy indulok. De technikai szponzort egyébként szívesen fogadunk. Fú, jaj, igen. Közben közeledik a spinálám. Ja, te hiszen tudod? Igen. Oké. Okay. A harmadik körömben volt, és az ja, most lesz majd megkeze, vagy legalábbis már élőben valószínűleg, mert... Szabi? Igen? Annyit akartam még kérdezni, hogy milyen kormányod van? De ezt már beszéltük az adásban is. Igen? Aha. Nem baj, megkérdeztem még egyszer. Peti, még mindig ugyanúgy. Fanatec. Igen, itt dobod el. Jaj, de jó, hogy ezt se láttam. De ezt láttad? Ezt láttam? Igen, szerintem még mondtad is. Te igen, kérdezgette, hogy most ez mi volt. Lehet. És hogy keep your head down.
Lehet, hogy én voltam. Őszinte leszek, olyan adrenalin meg stressz volt bennem, hogy szerintem vannak konkrét lyukak a futamban, ami nincs meg, és ha visszanézem a 24 órát egyszer végre végig, akkor fogok így emlékezni rá, hogy tényleg volt ilyen is. Azért is szerencsétek van, hogy nem csúsztatok bele falral a gumibálába. Igen. Vagy nem ütöttem ki mást, és akkor... Hát ez mindegy, az 4x-el megvan úszva, de az óra sokkal keményebb az autónak, mint a falra. Igen, igen, ebben Lacival egyet kell értsek. A motort átrendezted volna, Zsigmond, akkor most nem biztos, hogy erről beszélgetnénk. Vagy Cereg akkor arról beszélgetnénk, hol ment el a Dayton a 24? Hát legalább taktikusan a busztopban is úgy dobtam el, hogy a fűre, és legalább nem a falba, vagy ki egy másik autó elé. Meg aztán a T3-ban is. És ott is a fal előtt sikerült megállni. Egyébként egy hibám nekem is volt. Én T5-öt rontottam el valamikor napközben már. Ezt T5-öt itt teljesen elfékeztem, és lementem a fűre, és akkor utána onnan visszaevickéltem. Az volt talán a legnagyobb hibám az összes stintem alatt. Nekem most szerencsém volt egyébként. Annak ellenére, hogy nyomtam, nekem az incidentekkel nem gyűlt meg végül a bajom. Persze ez a szerencse is volt. Tehát nem csak az, hogy nekem jól jöttek ki a dolgok, hanem mázlim is volt forgalommal, meg mit tudom én. Tehát azért előttem is történtek olyan dolgok, hogy kivágott elém egy GT3, miközben én előztem a kocsisort, meg megpróbáltak belepasszírozni a falba, meg ilyenek. Hát ezek szép dolgok, srácok. Nos. Én szerintem még egy olyan kérdést tennék fel, hogy így Daytonát egy szerintem úgy, ahogy megbeszéltük, nem tudom ti, hogy gondoljátok. Én még lehet, hogy Ramonnak adnék egy kis lehetőséget, hogyha akar valamit mondani, akkor nyugodtan. Én kis iránkoztam magam ott az éjszakával kapcsolatban, meg a hardware gondjaimmal kapcsolatban. Sajnálom, hogy nem tudtam egyébként többet vezetni, mert bennem volt a tempó, még a rossz, mármint, hogy a update-re, az auto update-re gondoltam. Mm-hmm. Előtte nagyon megvolt a tempó, utána picit én is elveszett voltam, amikor frissítettek az autón, és nem találtuk a setupokat, de aztán úgy érzem, hogy visszajött. Az éjszaka az feküdt volna. Ez van. Majd és most a végére járok ennek lesz a hardware problémának, és javítunk. Így van. Majd Sebringre legkésőbb jobb lesz, de már lehet, hogy a P1-essel való felkészülésbe is be tudsz majd csatlakozni. Hát aztán remélem. Aztán reméljük, hogy lesz iRacing Le Mans 24, még ha nem is így hívják. Nos. Pont egy ilyesmi lett volna a következő kérdésem, hogy ugyebár én azért tudom, de a nézők nem biztos, hogy a jövőben a terveink micsodák most az elkövetkezendő pár hónapban. Mi merre fogunk menni, mivel, hogyan? Hát figyelj, Peti, igen, te pontosan tudod, most 6 órás futamokat fogunk tolni LMP1-jel, az lenne a terv, mert hogy azért az LMP1 egy kicsit másabb autó, mint a P2. Úgyhogy azzal is el kell kezdenünk barátkozni, mert hát Le Mansban szeretnénk indulni. Egyelőre nagyobb célt nem tűzünk ki. Egyelőre ez lehet, hogy beválik, igen. Tehát nem tűzünk ki nagyobb célt, Le Mansban jó lenne indulni. És természetesen P1-jel. Úgyhogy arra el kell kezdenünk már most készülni, meg hát ugye ott lesz március végén, nem is olyan sokára, a Sebringi 12. Amire majd február végén el kell kezdeni készülni. Ott is el akarunk indulni, célba akarunk érni, ennyivel futunk neki. Nem biztos, hogy ez a festésünk lesz, majd meg kell nézni, hogy 71-ben milyen festésű 917K Porsche nyerte az adott Endurance futamot, mert hát abban az évben minden futamot a 917K nyert kb. Úgyhogy ezért lett ilyen festésű az autónk Daytonára.
De ha jól emlékszem, akkor talán Sebringet is egy Golf festésű 917 nyerte. Azt tudom, hogy a Le Mans-t azt egy Martini festésű 917. És az nem is Ska volt? A Ska volt, igen. Csak egy furcsa hátsó szárnyal, de ugyanaz a specifikáció volt. Az is egy Ká volt. Gondolj le a Langhack. De a Langhack-ek azok kiestek. Uh-huh. Vagy ugye célba ért, de mit tudom én, a negyedik helyen. Tehát ott váltó gondok voltak, meg eldurrantak, meg mit tudom én. Úgyhogy... Hát, igen. Többiek kérdés hozzátennivaló, nézőktől kérdés hozzátennivaló, azt majd megvárjuk addig itt közben. Hát figyeljetek, én annyit, ha így nincs több kérdés, mármint hogy így a ti részetekről, srácok, nincsen kérdés, akkor amíg a nézők kérdéseit esetleg várjuk, annyit én megint mindenképpen elmondok, hogy hát, ja, mindenkinek, aki ott volt velünk és nézett minket, annak nagyon szépen köszönjük, meg a rengeteg gratulációt, a rengeteg pozitív megnyilvánulást irányunkba, meg a rengeteg szeretetet, azt nagyon szépen köszönjük. Elnézést, hogy a sokatok által annyira követelt magyar himnusz az nem volt meg a futam végén, én most olvastam vissza az élő csetet. Bevallom őszintén, az utolsó két órára kikapcsoltam a csetet, és kész, csak arra koncentráltam, hogy ha még bármi gebasz beüt, csináljunk valamit, lereagáljuk, beüljek, ha be kell. Úgyhogy az végül is elmaradt. Meg hát ugye benyitottam utána a csetet, és gyakorlatilag felrobbant, tehát esélyem nem volt bármire érdemben reagálni. Úgyhogy igen, mindenkinek tényleg nagyon szépen köszönjük. Most ugye azt nézem, hogy itt van 41 darab nézőnk, de még így nem látok kérdést érkezni. Hagyjunk neki egy kis időt addig. Addig még akinek van valami témája, az dobja be nyugodtan. Ott a kérdés. Hol? Formautós versenyen indultak-e? Én nem vagy látok. Endurance? Miért nem látok kérdést? Én látom a kérdést. A Sainitől. Hát formautós versenyen igazából ott ugye egyénileg lehet indulni, és amúgy Szabi szokott is. Hát én nem. Jaj, basszus, befagyott a csetem, gyerekek. Jó, most már látom én is a kérdéseket. Még hogy én kontrollerrel. Aha, jó vicc. Formaautós, hát én a Dallara IR01-jel akartam versenyezni, de hát az meghalt, mire odaértem. Úgyhogy nem, én is valószínűleg maradok a P1-P2 kategória. Én pedig most új széle után nézegetek amúgy, jelen pillanatban is nézegetem a lehetőségeimet, hogy mivel járnék a legjobban. Még nem sikerül dönteni, de hogyha a Szabijék benne vannak, akkor viszont az új szériáról lesznek tartalmak a csatornán. Simán. Toljad neki, Peti. Én is szeretnék, ha májusban lesz Indy 500, azon el kéne indulni, és ahhoz nekem el kéne kezdenem oválozni. Ami ugye Szabi meg az ovál, az olyan nagyon egymást nem túl jól ismerő dolog, úgyhogy az nekem egy teljesen új kaland lesz. Hát, de azért az Indy 500 az az Indy 500. Az az Indy 500, így van, azt még én is. Tudjuk jól, hogy mihez kell, de nem mondjuk ki azt se. Igen. Szerintem én. Nem mondunk ki semmit, Peti, csak... Ugyanígy, Sebringen is azért indulunk, mert tetszik a félbeton. Így van. Meg mert szeretnénk elindulni és célba érni, ennyi. Igen, meg mert szeretitek tesztelni a kormányatoknak a tartóságát. Jaj, ne! Igen, egy kicsit a G29-ben úgy átforgatni rendesen a fogaskerekeket. Jó stream lesz, egy folyamatos. Hagyjuk meg a strázó motort, azt megnézni, hogy meddig bírja. Hát, akkor Szabi nem billentyűzetten nyomja, de én majd fogom Sebring után.
Nem. Nem, Peti. Nem. Nem, nem. Ugyanitt hardware szponzorokat várunk. Igen. Fanatek, segíts rajtunk. A Simu Cube is jó lesz. De, de végül is, ja, tehát a VRS-nek is most jönnek ki a hardverei, azt se utasítjuk vissza. Na, Indy 500, na. NASCAR vagy IndyCar? Indy 500, nálam. Hát, nálam azért kérdésesebb. Mert például én... egy egész IndyCar szériát is el tudnék képzelni. Hát csak azon én kevesen is vannak srácok, azon én is mennék, csak nincsenek nagyon. Igen, senki nem versenyzik IndyCarra utcán. Nem utcán, hanem épített pályán. Igen, ródon. Oválon vannak sokan, de ródon nem. Sajnos. NASCAR pedig, igazából a NASCAR érdekes, meg pont azt tetszik, hogy hosszabb futamok vannak, csak én meg nem szeretem az ilyen kis pályákat, ahol nem a szélárnyékozás, nem a szélárnyékozásé a főszerep. Azt én nem szeretem. Meg ugye hát addig el kéne valahogy jutni, de nincs annyi időm meg pénzem, hogy valahogy A-ba felvergődjem magam. Ne is mondd, és azt hiszem az Indy 500 meg, hogy van, az meg B-s. Nem is én, tudom. Én C-re satszolok, főleg azért, mert az Oval Indy Series az C. Meg, szétdobás volt, Zsigmond, nálam elszálltál. Igen? Meg mint láttuk, a Daytona is végül C-s volt minden kategóriára, tehát hát ott van a legtöbb, ott van a legtöbb egyébként. Igen. Ott van a legtöbb pilóta. Szóval lehet a special eventekre lejjebb viszik egy kicsit. Lehet. Nem lesz Fortnite, nem. Ezt akkor... Jó, azt hittem, komolyan írta valaki. Nem, hülyéskedik Szejni. Jól van. Rendben van. Urak, még valami? Valami kérdés, valami utolsó szó jogán? Tőlem nem. Nekem még egy ilyen kicsit provokatív kérdésem van így ránézve erre a Dallara P217-re. Hogy szerintetek milyen stratégiát fog az iRacing vállalni? Megpróbálja a most nyugdíjba vonuló DPI közül legalább az egyiket. Hát ugye stratégiailag a Cadillac lenne a legjobb, mert hogy az van a legközelebb a P217-hez. Megpróbálja azt betolni, vagy inkább belengedi, és megvárja, amíg az LMDH-ból lesz, meg az LMH-ból is úgymond hát régi már nem is tudom irreleváns technika, amit hagynak beszkenelni. Hát én arra tippelek, hogy lesz egy DP. Nem akarom, de arra tippelek, hogy lesz. Hát srácok, én egy pillanatot nem játszottam iRacing-gel, de ha tippelnem kell, akkor megkérdezik a Ganassit, hogy mennyi a végsebesség, mennyi a leszelítő erejük, és a P2-nek a special eventekre átírják a BOP-jét. Aztán majd 5 év múlva, amikor a DP-nek a padlólemez át fog rozsdásodni, akkor megcsinálják a 3D-s modelljét. Hát értem, Laci, hogy az iRacing kicsit outdated technikákkal dolgozik, de ezt megtehetik egyébként már most is, mert lényegében az LMDH az már nem, azt elhalasztották 23-ra. De most ilyen szempontból már így is, úgy is. De várja, az LMDH-t 2023-ra csak az IMSA-ba halasztották el. Igen, tudom, de hát az pont elég, ez egy IMSA eventnek számít a Daytona. Jó, de Le Mans-ra hozni kellene, lehetne. Felejtsd el, Le Mans-ra valószínűleg marad az LMP1, LMP2 még hosszú évekig. Oda maximum akkor tudok elképzelni új autót, hogyha valamelyik, akár a Toyota, akár a Glickenhaus, hogy hasonlók hagyják beszkenelni. Mert ha nem, akkor ott menni fog az LMP1, LMP2. És egyébként őszinte leszek, nekem nem is baj. Majd, hogyha kicsit kiforja magát ez az LMH, LMDH dolog,
majd akkor. Meg úgy már látjuk, hogy nem egy ilyen tiszavirág életű konvergencia program, hanem stabilan működik, akkor el tudom képzelni, hogy az iRacing beleinvestál, kivéve, ha az akku annyira exkluzív dealt köt, hogy tök mindegy, hogy mi történik, így is úgy is 10 év múlva is a mostani mezőny fog menni a, nem tudom, iRacing 24 óra Franciaországban eventjén. Baget 24 óráson. Hát úgy is mondhatod, igen. Természetesen semmi problémánk a franciákkal, csak hülyéskedünk. Na, és én is azt gondolom egyébként, hogy én arra tippelek, hogy lesz egy DPI, és mivel valószínűleg a legolcsóbb és leggyorsabb munka a Cadillac-et behozni, ezért valószínűleg a Cadillac DPI az így be fog jönni. Kíváncsian várom, hogy hogy fogják csinálni, mert a mostani LMP2-vel körülbelül olyan tempót, sőt, sokkal gyorsabbak voltak. Gyorsabbat is tudunk menni, igen. Jó, most az idénre egyébként a DPI-nek elszarták a BOP-et szerintem, mert tavaly előtt 33-as köröket jöttek éjjel, ahogyan mi is most. Most 34-5-nél nem volt gyorsabb, tehát szerintem most a szokásos ilyen Roar Before 24 eventen kicsit túltolták a DPI-knek a BOP-ját. Mert még, mit tudom én, 33 hetet jöttek a Cadillac-ek, azt hiszem, tavaly meg tavaly előtt. Most meg tényleg, most meg 34-5-nél nem volt gyorsabb, tehát kicsit túl lett tolva. Azt tudom, hogy 33 volt a pól, de hát ugye, ahogyan minden ilyen endurance futamon, úgy itt is igaz az, hogy nem csinálnak nagyon külön időmérős beállítást, meg időmérő szimulációt, mennek és kész. 33-7-11 a daytonai körrekord. 33-6 valamennyi, nem? Jarvis. Én 7-11-et találtam. Az már lehet, hogy meg lett verve. De futamon futott, Daytona 24-en futott kört nézni. Én úgy emlékszem, hogy 33-akat tudtak. Leggyorsabb körbe. Meg hát főleg éjjel, ugye, hűvösben. Hát meg végig szélárnyékban. Hát nem számít. De igen, tehát arra kíváncsi leszek, hogy ha lesz DPI, akkor azt hova fogják BOP-zni az iRacingen belül. Ja, és ugye ezt azért tedd hozzá, hogy ti 40 lóerővel gyengébb motorral mentetek annyit, mint ők. Igen. Hát én egyébként a gumimodellre gyanakszom, ahogyan néztem a replayeket, hogy nekünk abnormálisan mozgékony autónk volt ahhoz képest, amilyen a DPI. De oda se neki. Jól van. Hát nem találok ilyet, hogy egy gyorsabb kör. Na. Azt én azért ezt megpróbálom megnézni. Na, ezt most gyorsan megnézem, mert ez érdekel. Na! Addig beszéljetek azért valamiről. Igazából nem tudok mit. Jó, nem baj, ezt most már akkor is megkeresem. De mindjárt, tehát Peti, amivel mondtátok, hogy ugye LMP1-el akartok menni. Igen. Ugye az ájoks is minden esetben. Úgy. Hogy azzal ki, hogy elnáltak jogsiban. Bés vagyok. Én ás. Nekem is megvan az a... Ez a Daytona 24, ez teljesen kimaxolta. Mennyit kaptatok a végén safety ratingbe? Hát, más felett. Én 1,4. Én is valami 1,3, 1,4-et, tehát most úgy állok, hogy A 4,99, nem tudok följebb menni. Mondjuk én mentem a legkevesebbet, de nekem csak egy másfél tizedet adott hozzá. Hát jó, de hát az most ilyen szempontból várható volt.
És iRacingben mennyi kaptatok? iRatingben mennyi kaptatok? 20-at? Azt hiszem. 20-at. Na jó, de special eventeken amúgy nem nagyon szoktak iRatinget sem elvenni, sem osztani. Szóval az is csoda, hogy egyáltalán kaptunk valamit. De egy ilyen, ha ez egy rendes official event lett volna, akkor 80-100 iRatinget kaptunk volna. De ez nem attól függ, hogy milyen a mezőny, mivel de, itt... De, azért mondom. Tehát nekem még a displayem az konkrétan ilyen plusz 80, plusz 90 iRatinget prognosztizált. Csak nem tudta, hogy ez egy special event. Na. Várjatok, itt lesz. Aha, megvan. Nem, 30... Hogy van? 30... Igen, 34... 34-5 volt tavaly is. Mármint 2020-ban. Uh-huh. A leggyorsabb kör. Akkor nem tolták túl, akkor egyszerűen ennyit tud. Kész. 34 közepe. Ez meglepő. Én emlékszem pedig 33-as körökre is, és nem csak az időmérőről, de hát akkor lehet, hogy az még korábban volt, és vagy én emlékszem rosszul. Ez bármi is lehetséges. Jó van. Hát, ha nincsen más, akkor szerintem lőjük le magunkat, és menjünk, kicsit pihenjünk. Örömmel. Jól van, hát akkor mindenkinek nagyon szépen köszönjük, aki itt volt. Ha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel, meg ugorjatok át a Ground Effect fő csatornára, ott is tessék mindenfélét lájkolgatni, meg feliratkozni. Nyomjátok be a kis csengőt, hogy le ne maradjatok a videóinkról, meg ha még jobban tetszik, akkor gyertek, legyetek a patronjaink, az eddigi támogatóinknak nagyon szépen köszönjük. Mit tudunk még elmondani? Ha minden igaz, akkor most hétvégén egy Silverstone 6 óráson fogunk részt venni, de ez még kérdéses, mivel a P1 az Zsigmondnak is, meg Petinek is elég új, úgyhogy majd szerda csütörtök környékén eldöntjük, hogy fogunk-e tudni indulni, vállaljuk-e, vagy inkább egy 2 héttel későbbi 6 órásra lövünk. Úgyhogy egyelőre ennyi, mindenkinek nagyon kellemes estét, meg boldog hétfőt, sziasztok! Sziasztok! Találkozunk Sebringben, sziasztok! Sziasztok!